Sziasztok! Végre elérkezett az a pillanat, amikor kicsomagolhatom, illetve bemutathatom nektek ezt a Parkside akus tűzőgépet. Ugye ez az akus tűzőgép az X20V Team gép családhoz tartozik, akkumulátor és töltő nélkül került forgalomba, és 15.000 forintért, megközelítőleg 15.000 forintért lehetett kapni ugye a magyar boltokban. Ugye tudjátok, nagyon sokáig a koffer volt ugye a vessző paripám, most viszont fel kell hívnom ugye a figyelmeteket egy apró dologra, miszerint ez a koffer, ez 90%-ban újra hasznosított anyagból készült. Tehát egy hatalmas pacsi a Lidlnek, hiszen a környezetvédelem is fontos a számukra is. Szóval ezzel a ténnyel engem 95%-ban megnyertek, a maradék 5% viszont a koffernál a fémzsanéron fog múlani. Most, hogy kibontottam ezt a gépet, illetve megnézegettem, ugye beszélek egy picit a jó dolgokról, amik ugye a gépnél tapasztalhatóak, illetve az én szemszögemből a rosszakról. Jöjjenek először a jók. A gépnek a kialakítása külsőleg egész jól sikerült, akárhogy forgattam, különösebb sorját nem találtam, egyedül itt ezen az első részen találtam egy 2 centis szakaszt, de gyakorlatilag azt a részt nem nagyon tapogatja az ember. A gumírozás a markolaton az jó helyre került, a gépnek jó a fogása. Betározás esetén ugye a betározott kapcsot lehet látni, hogy mennyi van benne. Viszonylag nagyra sikerült ez a gép. Nekem egy kicsit robosztus, ugye ehhez még hozzájön egy 2 amperórás aku, és igaz, hogy van egy ilyen vezeték nélküli szabadságunk ugye a pneumatikus géppel szemben, de nekem ez a gép egy picit nagy. Jöjjenek a további rossz dolgok. Az egyik véleményem szerinti rossz dolog, ugye a tározó résznek az a megoldása, hogy ezt be kell nyomni, 2 ilyen kis műanyag füllel akad meg, és a nyíl
az itt van rajta, a recézés itt van rajta, az elején akárhogy nyomkodtam, ez nem nagyon akart kiakadni, és ezen a részen, ezen a ponton kell megnyomni ahhoz, hogy ez normálisan működjön, szépen kiakadjon. Ez a rész az annyira nem sikerült jól. Mutatok egy másik megoldást, ez ugye egy kézi. Az annyi, hogy benyomom, fölakasztom, a rugó kitolja, visszanyomom, beakasztom, ennyi. Ez egy fajék egyszerű megoldás és működik. Aztán ugye van a pneumatikusoknál a bevált módszer. Le kell nyomni egy ilyen kis packot, kiakad, ki tudod húzni, betározod, visszanyomod, kicsit nagyobb erővel, és beakad. Szóval ennél a gépnél is lett volna hely másik megoldásra. Ha egyébként az a műanyag vég eltörik, számos lehetőséget adtak itt a mókolásra, úgyhogy én attól, hogyha ez a műanyag rész itt el fog törni, még nem fogom szervizbe küldeni. Betározás során, amit észrevettem, ugye ez a kis szeg sor, az nem teljesen egyenletes, és hogyha úgy rakom bele, hogy a két vége puposodik fölfele, ugye ez ilyen kicsit kiflis, hogyha úgy rakom bele, hogy fölfele puposodik a két vége, akkor nem fogom tudni betolni. Most egyébként már sikerült, mert ugye most már annyiszor volt kibetologatva ez a tár. Aztán gyorsan kitérek a kapocsra, ugye ez keskeny hátú kapcsokat tud belőni, és 6 mm-es ez a szélesség, ugye a teljes szélesség, a teljes hátszélesség, az a kapocs méret, ami ehhez a géphez szükséges. Ugye van egy pici különbség, ez meg ez között a kapocs között, ez a kapocs az 5,7 mm-es háttal rendelkezik, és ami ugye a lényeg, hogyha valaki nem figyel oda a rendelésnél, hanem csak így ránézésre, szemre fogja megvenni, akkor ez a kapocs ez így baromira szorulni fog, és az adogató ez nem fogja tudni továbbítani. Tehát ugye a kapocs rendelésnél oda kell figyelni, hogy a 6 mm-es legyen hozzá megrendelve. Ez még mindig nem az. Ez már az, ugyanis a 6 mm-est tudja adogatni szépen ez a tár. Különösebben egyébként az a kapocs méret nem hiszem, hogy problémát fog jelenteni. Megnéztem a Prebenának az oldalát, ugye aki ipari minőségű kapcsokat gyárt, illetve forgalmaz. Mind a kétfajta kapocs méret megtalálható nála, úgyhogy szerintem a beszerzéssel, a kapocs beszerzéssel nem lesz probléma. És akkor jöjjön egy pici minimál teszt. Különféle anyagokat készítettem ide, egyszer van nekem egy ilyen fenyős táflim, erre fogok rálövöldözni a rétegelt lemezt, illetve MDF, illetve hát ez még nem is MDF, ez még faros lemez. Ez még ilyen színes, egyoldalon festett faros lemez. Az ilyen békebeli cucc egyébként, úgyhogy lehet, hogy kemény lesz majd a gépnek. Aztán van ugye USB lapom, ezt fogom majd összelövöldözgetni, de ezt inkább majd a kapocsnál, nem is ki fogjuk próbálni a szegnél is. Aztán van nekem békebeli forgáslapom, ami megint azért fontos, hogy békebeli, mert ugye ezek a forgáslapok még keményebbek, illetve tömörebbek voltak a mai forgáslapoknál. Ami fontos, hogy a teszt során ugye saját kapcsokat, illetve szegeket fogok használni, kezdjük a szeggel. Ezt a részét nagyon hamar ki fogom végezni. Nem aprózzuk el, egyből a legnagyobbat fogjuk használni, amit a géphez használni lehet. Ez pedig a 32 mm-es szeg lesz. Kezdjük ugye a betározással. Aha. Na ez az, amit el kell felejtenem ennél a gépnél. Ezt a gépet szerintem sokkal finomabbul kell majd használnom, mint amit ugye a pneumatikushoz amit a pneumatikusnál megszoktam. Van egy biztonsági kapcsolónk, ugye ennek is benyomva kell lenni, úgy tudjuk benyomni, illetve úgy tudjuk majd működtetni ugye a gépet. És ugye szintén van itt egy biztonsági elem, amíg ez a biztonsági elem nincsen benyomódva, addig nem fog működni ugye a gépünk. És ez ugye szemmel láthatóan nem fog. Először is rá fogom állítani a legnagyobb erősségre.
úgyhogy maximumon vagyunk 6-oson, és akkor nézzünk egy sima, egyszerű szegbelövést. Nekem a 32 mm-es szegnél, ugye az első az 2 mm-re áll ki, a másik az 1 mm-re áll ki. Meg fogjuk nézni, hogy nagyobb odafigyeléssel, illetve nagyobb rátartással viszont szépen belövi ezt a szeget. Az első kettőnél hibás volt a gépnek a tartása, a harmadiknál ugye szépen belövi. Mutatunk még párat. És itt lett egy adagolási hibánk. Mindjárt meg fogom nézni, hogy a következő jó lesz-e. Nem, a következő sem lett jó. Ilyenkor célszerű eltávolítani magát az akkumulátort is, és itt tudom megnézni, hogy mi történt ezzel az ütőszeggel ott elő. Most az ütőszegben én hibát nem látok, úgyhogy megy vissza minden. Oké, és jöhet az akkumulátor. Jöhet újra a teszt. És most már ott van ugye a szegünk. Nézzünk egy picit keményebb anyagot. Ugye ez a békebeli forgáslapunk. És ugye adogatási problémánk van. Úgyhogy mindjárt adogatási problémával indulunk. Tehát szépen meg fogom nézni, hogy mi a figyfene történt itt. És kijött a szeg. Ugye a forgácslap esetén megint itt van ez az 1 mm-es kiállásunk. Most megpróbálom megint úgy meglőni, hogy nagyobb rátartással. Adogatási hiba. Egyszerre három szeg van ugye elmozdulva. Lefele nem úgy tartja meg ezt a 32 mm-es szeget, az a tár, ahogy kellene. És valószínű, hogy azért van adogatási hibánk, mert utána meg már nem tudja oda tolni. És ugye megint van egy milliméteres kiállásunk. Valószínű, itt megint lesz egy adogatási hibánk. Most viszont, amikor figyeltem a rátartásra, igazából belelőtte ugye a forgácslapba is. Ennyit ugye a szegről. Kapocs esetén ugye szintén gyári kapocssal fogom használni a gépet. Na és nézzük alapvetően, mit tud ugye az ajánlott legnagyobb kapocssal fenyőfában. Ugye most már figyelek a tartására a gépnek, rá kell nyomni. És szépen beviszi egyébként, fenyőfába nagyon szépen bevitte. Úgyhogy a kapcsokat szépen bevitte, a kapocssal nincsen semmi probléma. Most gyorsan csinálunk egy olyan tesztet, hogy leellenőriztük a biztonsági kapcsolónkat, biztonsági kapcsoló működik. Nézzük! Ugye a keményebb anyag esetén nézzük ezt a forgáslapot, békebeli forgáslapot. Itt nem figyeltem a rányomásra. Itt viszont figyeltem már, és mégis ez a kapocs ez kint marad. És ugye maximális fokozaton vagyunk. Itt van nekem ez a kapocs belövőm, és mutatom, ehhez a kapocs belövőhöz ezt a kapcsot fogom használni, ez majdnem teljesen átér,
hogy a két gépnek más a mérete. Ezt lőtte az akus, ezt fogom lőni a pneumatikussal. Szóval lehet látni a méretbeli különbség. Ugye alapvetően elég nagy hátrányt állítottam ugye a pneumatikus gépemnek, hiszen a kompresszor sem volt elindítva, illetve a megfelelő nyomásra sem állítottam be. Ugye ez maximum 7 bárral működhet, 6,5 bárra van állítva ugye a nyomás. Igaz, van egy 5 méter hosszú vezetékünk, arról jön ugye a levegő. De ugye lehet látni a különbséget, hogy megfelelő nyomásnál ez a gép ezt tudja. Most mutatok egy másikat. És ugye itt már nem is viszi úgy, ahogy kell. Az akkumulátorunk meg ugye zöldben van. Úgyhogy nem feltétlenül az akkumulátorral van probléma. És akkor sikerült megmutatni ugye a hatalmas nagy különbséget a pneumatikus, illetve az akus gép között. Alapvetően egyébként puha fába a maximális kapocs méretet azt szépen belövi. Alapvetően, hogyha figyelünk, ugye a legnagyobb szegeket is képes ugye szépen belőni a fenyőfába. Na de, nézzünk akkor egy pici OSB lapot. Mi a helyzet az OSB lappal? Ez ugye a kettő között helyezkedik el keménység tekintetében. Ugye az OSB lappal azzal szépen megbirkózik. Még így is, hogy többet lövök vele, és ugye nem tudok annyira a rátartásra figyelni, még az OSB lappal így is megbirkózik ezzel a méretű kapocssal. Nézzünk egy tipikus bútoros dolgot. Ugye mi hátfalat szeretnénk rögzíteni, ez egyébként 6 mm-es rétegelt lemez. Ugye a 6 mm-es rétegelt lemezünket a legnagyobb kapocs mérettel, ezzel a kapocs mérettel egész szépen tudja rögzíteni. Ugye a faros lemez az nem jelenthet neki különösebb problémát. Megfelelő rátartással szépen be lehet vele lőni. Amire egyébként nem figyeltem, hogy a színoldalt kezdtem el kapcsolni. Most megmutatjuk a másik oldalt, hogy ott azért egy kicsit szebben dolgozik. Szóval jobban beviszi, mint a színoldalon. Ez egy ilyen műanyag réteg, szerintem nem is festék, ez még inkább ilyen laminátum. Nézzünk egy kicsit érdekesebb kérdést. Ugye, hogy a papírlapot fel tudom-e kapcsolni úgy erre a fára, hogy igazából a papírlapunk ne lyukadjon át. Ez gyakorlatilag most fólia darabot nem találtam, viszont papírnál első osztályon meg fogom tudni nektek mutatni. Ugye most maximális erőre van állítva, és tulajdonképpen ezt a papírlapot szépen átviszi. De ugye mi nem azt akarjuk, hogy átvigyük, hanem mi megpróbáljuk beállítani úgy, mintha ez fólia lenne, és csak rögzíteni szeretnénk a fára. Egyelőre úgy tűnik, hogy ezzel a beállítással már jobb. Nem. Akkor még lejjebb tekerünk egy picit. Megnézzük a következő fokozatot. Ez már megint jobb. Egyébként a kapocs még mindig teljesen be van lőve. Itt lehet egyébként, hogy a rátartásom volt olyan, hogy így sikerült. Itt meg lehet, hogy jobban rátartottam, és azért tudta belőni ezt a kapcsot. Még lejjebb visszük.
egészen a 3-asra. És most vagyunk annál a pontnál, amikor azt mondom, hogy a papírlapunkat az szépen meg tudta fogni. És igazából fólia föl rakására is meg fog felelni. Vagy hogyha nem fólia felrakására, akkor kárpitozás esetén ilyen vékonyabb anyagoknak a felrakására. Úgyhogy be lehet állítani úgy ezt a kapcsot, hogy ne vigye át teljesen ugye az anyagot, a vékony anyagot se. És akkor valamiféle végszót kellene mondani erről a gépről. Alapvetően nem egy rossz gép. Szerkezet összeépítéshez, amikor vastagabb, keményebb anyagokat kellene összekapcsolgatni, akkor inkább egy pneumatikus, ez nem lesz jó. Látszik egyébként, hogy keményebb anyagnál azzal a kapocssal se birkózik meg, ami ugye maximális kapocs méretnek megvan adva. Viszont a butorozásnál például hátfal rögzítésére, még akár egy 6 mm-es réteget lemez hátfal esetén is megfelelő, ugye ez nyír réteget lemez, azt még ki kell hangsúlyozni, hogy nem egy bükk réteget lemezzel próbálkoztam. Ugye békebeli faros lemez esetén még a színoldalon is lehet ugye rögzíteni ugye a fához, azt mindenképpen kihangsúlyozom, mert biztosan meg fogjátok jegyezni. Illetve, hogyha fóliát szeretnénk rögzíteni, vagy vékonyabb kárpitanyagot, akkor is be fogjuk tudni állítani ezt a gépet, hogy magát a kárpitanyagot, amit rögzíteni szeretnénk, azt ne vigye át. Vannak jó dolgok a gépbe, vannak korlátai, ez mindenképpen korlátnak tekintendő, hogy keményebb anyagokkal nem úgy viselkedik. USB lappal egyébként egész jól elboldogul, ez egyébként szintén puha fából van, úgymond összeragasztva, összepréselve. Ami a kapcsokat illeti, azon kívül, hogy a rendelésnél ugye figyelni kell erre a 6 mm-es válszélességre. Ennél a gépnél ugye akadályok keletkeztek, és én meg vagyok róla győződve, hogy maga a kapocs az, ami ugye az akadály tárgyát képezte, hogy nem megfelelő erősséggel vannak ezek a kapcsok egymáshoz rögzítve. Én például ilyen Bostik kapcsokat használok ugye a másik géphez. Ennél egyetlen egy alkalommal nem volt egyébként akadály, pedig maga a tárnak az elrendezése, illetve a felépítése nagyon hasonlít ehhez a kis akus gépéhez. Úgyhogy szerintem, hogyha kifogy az a Parkside kapocs készletetek, amit fölhalmoztatok, érdemesebb egy másik gyártó után nézni, egy ipari gyártó után egy jobb minőségű kapcsot használni, és akkor talán ezek az adagolási problémák ugye meg fognak szűnni ennél a gépnél. Röviden, tömören ennyi, lehet, hogy megint sikerült egy ilyen jó 20 perces videót összeállítanom. De hát ugye a videózás az arról szól, hogy minél többet megmutassak nektek az adott gépről, illetve minél több olyan jellegű hibát tárjak fel ugye az én szempontomból, amit én úgy gondolok, hogy másnak is hiba jelenség lehet. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, akkor ne hanyagoljátok el ugye a lájkot, illetve ha szeretnétek még ilyen tartalmakkal találkozni, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek, sziasztok!